Krisztus feltámadt, valóban feltámadt, az örvendezés fényes hetében a feltámadt Krisztus örömével köszöntöm a kedves nézőket. Megünnepeltük néhány napja, és ünnepeljük még napokig, sőt heteken keresztül ezt az óriási eseményt. Krisztus legyőzte a halált, feltámadásával újjáteremtette az életet. Mi nem egy holt Krisztusnak vagyunk a nosztalgikus követői, aki bár hősiesen ugyan, de egy vesztes csatát vívott, hanem az élő megváltónak, akinek műve húsvét vasárnap hajnalán a feltámadás teljességével, dicsőségével lett teljessé. Ez a mi keresztény hitünknek a legmélyebb alapja. Azóta tudjuk, hogy végső soron a kereszt nem összetör, hanem megdicsőít. Az utolsó szó sohasem a halálé, hanem a győzelmes életé. Érdemes hinni és érdemes szenvedni is, hisz valaki már előttünk járt az úton, és visszatért a halálból. Ezen a fényes, örvendetes napon az egyház legrégibb fennmaradt húsvéti verses énekével, himnuszával szeretnék gondolatokat indítani. A 4. századból való himnusz Szent Ambrushoz kötik a keletkezését. Az Isten igaz napja ez, szent fényességgel tiszta nap, a drága vér ma mossa le a világ szörnyű bűneit. Hitetlen hite visszatér, ma újra látnak a vakok, s kik bennem old fel rettegést, ha látja megtér a lator. Keresztjét jóra váltja ő, gyors hittel Jézust kérleli, igazként sokat megelőz, az Úr országát elnyeri. Ámulnak mind az angyalok, látván a testi büntetést, s hogy Krisztushoz tér a gonosz, boldog életet érdemel. Csodálatos misztérium, világ szennyét, hogy mossa le, mindenki bűnét elveszi, testvédkét tisztítván a test. Lehet-e ennél nagyszerűbb, vétket bocsát az irgalom, félelmet old a szeretet, s új életet szül a halál. Saját csalétkét fajja fel, magát köti meg a halál, meghal mindenki élete, s felkér, mint minden élete. Elér mindenkit a halál, de feltámad, mint a halott, s pusztítva ütve a halál, csak maga vesztét nyögheti. Kérünk, Teremtő Istenünk, vígadva húsvét ünnepén, ne ártson nékünk a halál, védd meg örökre népedet. Urunk, Te néked glória, aki legyőzted a halált, az Atyát és Szent Lelket is, dicsérjük minden századon. Amen.